A fogamzásgátló tapasz az egy kombinált fogamzásgátló készítmény, ez ugye a bőrre felhelyezve juttatja be a szükséges hormonokat, az ösztrogént és a progesztint a vérbe. Ugye a hatásmechanizmusa az hasonló a kombinált fogamzásgátló tablettákéhoz és a hüvelygyűrűhöz hasonlóan, tehát gátolja a petesejtérést, ovulációt, ezentúl ugye megváltoztatja a ményak konzisztenciáját, tehát a spermiumok számára kevésbé lesz átjárható, és ugye vékonyan tartja a ményák a hártyát, amivel ugye a beágyazódás gátlódik, vagy nehezítődik. Javasoljuk a tapaszt azoknak, akik nem szeretnének minden nap mondjuk tablettás készítményeket használni, de valamilyen oknál fogva a hüvelygyűrűk nem szimpatikusak számára, így nekik ez egy nagyon-nagyon jó alternatíva lehet. Ugye azt tudni kell, hogy ezeket a készítmények, ezek nem sürgősségi fogamzásgátlók, tehát ezeket a tapaszt, a tablettát és a gyűrűt folyamatosan szedni kell, hogyha valaki védekezni szeretne a nem kívánt teherbeesés ellen. A tapaszt esetében is javasolt, hogy az első napján a menstruációnak kezdjük el legelőször használni. Ha nem az első napján kezdjük el, akkor nyilvánvalóan az első 7 napban kell valamiféle kiegészítő védekezést alkalmaznunk. Onnantól kezdve csak arra kell figyelni, hogy ugyanazon a napon, amikor felhelyeztük a tapaszt, hetente egyszer ki kell cserélni 3 egymást követő héten keresztül, majd a harmadik után levesszük az 1 hét leteltével. A tapaszt, ott van egy tapasztmentes 1 hét, ez alatt jelentkezik a menstruáció, 1 hét leteltével egy újat helyezünk fel, és onnantól kezdve így megy ez tovább. Felhelyezhető a felkarra, hasra, fenékre és a hátra is, de a derékon fölül javasolt. Merre nem javasolt a felhelyezése, mert az emlőfájdalom gyakoriságát ez fokozza, illetve arra érdemes még odafigyelni, hogy ne helyezzük mindig ugyanarra a helyre, mert akkor sajnos bőrirritációt okozhat, és így ezzel általában ki tudjuk küszöbölni ezt a mellékhatást. Hogyha véletlenül felválik a tapasz valamilyen oknál fogva, és 24 óránál többet lent tölt a tapasz, akkor nyilvánvalóan kell kiegészítő fogamzásgátlót alkalmazni az azt követő időben. A tapasz az nagyon hatékony, ideális esetben 99%-os védettséget nyújt, de hogyha valaki nem megfelelő időkben cseréli, vagy felválik a széle, van egy ideig, akkor nyilvánvalóan csökkent a hatékonysága. Átlagosan azt mondjuk a gyakorlatban ilyen 91-95%-ban működik a nem kívánt terhességek kivédése szempontjából. Még érdemes tudni a tapaszról, hogy használható zuhanyzás, fürdés, sport, izzadás esetén is. Azért néha érdemes ellenőrizni, hogy megfelelően fent van-e még a tapasz, vagy esetleg felvált.